Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom, hogy mit hozott a télapó. Már hozom is. Na, gyerünk, gyere! Sziasztok! Egy kicsit beszédesebb, Szuzi. Szuzi vagyok. Na mindegy, kicsit még félünk. Hát igen. Hiszen új környezetben, új barátok, új gazdi. Biztos nem könnyű. Na mindegy. Hát igen. Szóval Szuzi az új lakó. Remélem, hogy jól hallatszik, amit mondok, mert olyan halkan veszik fel a kamera, hogy ez nem látik a ház. Na igen. Hozott egy figurát, ami nem LPS, de azért elmutatom. Igen, a süni. Hát jó. Azt hiszem, ennyi lett volna. A következő videó lehet, hogy egy szépségverseny lesz. Hát, majd meglátjuk. Na igen. Voltam. Sziasztok!